Amsterdam a rettegés városa. Mà cho tôi đến đây nhá hả? Thế phải có hầu liang này, thế phải có mấy cái chú văn này. Và cái mấy con phải có chú văn đó. Hả? Ok. Hiểu. Chơi ra, chơi ra. Cái tội bốc chảy thế nào? À. Mà cho tôi lên nhá. Ê, mà không nói bà tò. Cái bà tò ấy. Bảo á. Mình không có nhau bảo ấy. Vậy nên mình đi bắt đầu này. À, mình là gì là gì? Bảo không phải phim đâu. Bảo không nhớ tao. Bảo đi vậy, các bạn tao thấy nha. Engedjenek el! Te akartad! Fogd meg a lábát! Hagyjanak! Fogd meg! Húzd vissza! Hagyjanak! Húzd már vissza! Engedjenek el, kérem! Drágodik! Hosszú este volt? Eléggé. Már biztos szeretne ágyba kerülni. Bírom a szőkéket. És a barnákat is. De magához hasonló nők biztos jól keresnek. Most miért álltunk meg? És fizetni tud? Persze, hogy tudok fizetni. Kaphat egy ingyen fuvart is, ha kedves hozzám. Ma estére befejeztem a munkát. Akkor most túlórázol egy kicsit. Csak vigyen haza, érti? Ne ellenkezted a dolgodat! Mit képzelsz te magadról, ha?
Ismerem én a fajtádat. Új! Macskas ringyó! Nem esett baj a kisasszony? Nem, nincs semmi bajom. Welcome to Amsterdam. Willkommen in Amsterdam. Bienvenue à Amsterdam. Bienvenido a Amsterdam. Isten hozta Amsterdamban, Hollandia fővárosában, a csatornák valóságos labirintusában. A várost összesen 165, több mint 16 kilométer hosszú csatorna szövi be. A 17. század óta ezeken a kis vízi járatokon keresztül juttatják az adott árut a kikötőkből a kereskedők a raktárakig. Amsterdam 750 000 lakosa a város körülbelül 200 000 házában éli mindennapi életét. Amint látják, ezeket a házakat egymás hegyén hátán építették fel, úgyhogy vigyázzanak, hová lépnek, mert a végén még a szomszéd házában kötnek ki. Óvatosan, meg van töltve. Ütött az órát, most véged van. Tedd vissza. A pisztoly nem játék. Bang! A golyókat elfelejtetted. Már több mint fél órája bent vagy a kádban, így tuti el fogsz késni. És ez elég indok arra, hogy lelődd az apádot. Mindjárt 3:49 van. Én is el fogok késni az iskolából. És nem kell rám várnod. De megbeszéltük, hogy te viszel el. Tegnap ellopták a biciklimet. Ja, tényleg igaz. Rendőr vagy, keresd elő azt, aki ellopta.
Tudod, évente hány biciklit lopnak el Amsterdamban? Nem tudom. Úgy 2? 3? Halló, itt Anneke Visser. Nem, már fél órája szórakozik a fürdőkádban. Jó. Erik, a parancsnokságról keresnek. Igen. Halló? Nem, én próbálom rendesen nevelni. Én ma csak délután kezdek. Egy hídról? Jó, indulok is. Szia! Fenébe. Megtalálták már a bringámat? Még nem. Jellemző. Kész vagy? Órák óta. Elraktad a könyveidet? Igen, de siess már. És megetetted a macsot? Jó reggelt, Amsterdam. Szia! Szia, jó legyél! Jó reggelt, kedves hallgatók! Önök a Rádió Amsterdam műsorát hallgatják. Fenébe. Hívtam a rendőrséget, már jönnek. Azt ugye kifizeti? Igen, maga. Lehetett volna óvatosabb. Most mit adjak el a vevőknek? Tessék a kulcs. Gyerünk már, ember! Nem érek rá egész nap. Hihetetlen volt. Csak egészen Én azt hittem, hogy ez egy biztos. Milyen elvetemült ember. A rendőrök most mindent Hittem, itt biztonságban élhetünk. Hello, Erik! Bocs, de elkezdtük nélküled. Beugrottam a pékségbe. Ez az? Igen, teljesen szétszurkálták. Igazi pszicho lehetett az elkövető. És ki ez? Egy prostituált. Az orvos már megnézte, de még csak most küldik boncolásra. Megerőszakolták? Nem úgy néz ki. Egyszerűen megkéselték, aztán bevonszolták a csatornába. Innen lúgatták le? Igen, tengerész csomóval kötözték meg a lábát. Tengerésztette? Az is elképzelhető. Na és? Vannak szemtanúk? Nincsenek se szemtanúk, se új lenyomatok. Hajnali 1 és 3 óra között történhetett, de a boncolás után többet tudunk majd. Bizarr humorérzéke lehet annak, aki így bánik az áldozattal. Mintha büszke lenne rá. Hello, Erik! Van egy szemtanúnk. Ez egészen biztos. Mondja el neki is, amit nekem mondott. Mondja rajta. Egy szörnyeteg volt. Szörnyeteg? A saját szememmel láttam. Fekete szörnyeteg. Hatalmas keze és lába volt. A vízből jött ki. A vízből? És volt csónakja? A vízből jött. A saját szememmel láttam. Mit gondolsz? Nem is tudom. Nem volt különösebben szavahihető szemtanú. Igaz, de ő volt az egyetlen, aki látott valamit. Szerinted mit értett az alatt, hogy nagy fekete szörnyetek hatalmas végtagokkal? Azt sajnos nem tudom.
A leírás alapján akár az anyósod is lehetne. Várjuk meg a boncolás eredményét. Más nem nagyon tehetünk. Igen, bár talán, ha kikérdezzük a környéket, megtudunk valamit. Ti meg miért ültök itt a sötétben? Most transzban van. Azt mondja, kapcsolatba tud lépni a halott nagyninnyével. Lenyűgöző. Azt hittem azért jött, hogy a háziban segítsen. Azt már rég befejeztük. Na jó, nekem ez így nem megy. Sikerült kapcsolatba lépni vele? Majdnem, de ebben a hangzavarban nem megy. És miért nem? Ahhoz, hogy kapcsolatba lépjünk, minden erőmmel koncentrálnom kell. Inkább otthon próbálkozom tovább. Szerintem egyszerűen csak hülyítesz. Most már felkapcsolhatom a villanyt? Persze. Úgy sem tud koncentrálni, úgyhogy mindegy. Csak irigy vagy az adottságomra, Anneke. Ja, persze. Nem maradsz itt vacsorára? Nem, anya makarónit csinált. Viszlát visszerúg. Szia, Vili. Üdvözlöm a nagynénédet. Átadom, holnap találkozunk, Anneke. Szia! Milyen volt a suliban? Okés. Vettél magyaróvejet, ugye? Elfogyott? Elfogyott, de már tegnap is mondtam. Mostantól miért nem vásárolsz be te? Csoki krémet sem hoztál. Mást is lehet enni, nem csak magyaróvajat és csoki krémet, kislányom. Igazad van, lekvárt is ehetnék, de te persze azt sem vettél. Inkább teríts meg, jó? Mi lesz a vacsora? Kell bimbó étcsokoládés szósszal. Utálom a francia konyhát. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 2,5 méter. 3 óra, 15 perc, 2,5 méter. Szerintem csak az időnket vesztegetjük. Jó helyen vagyunk egyáltalán? A cső elméletileg pont alattunk van. Hát nincs sok szerencsénk. Eddig csak tiszta vizet találtunk. A szennyvízcsőből már egy rakás, koszos víznek kellett volna kiáradnia. Ne olyan hangosan, még valaki meghallja. Fogadjunk, hogy leállították az üzemet. Időpocsékolás az egész. Az a megérzésem, hogy most már bármikor megtörténhet. Egy minimális szivárgás, és elkapjuk őket. Na jó, rásegítek egy kicsit a szivárgásra. Nem megmondtam neked? Gyerünk! Azok a szemetek. Most elkapjuk őket. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Húzd fel! Ne. Húzd már fel! Beragadt. Hogy beragadt? Mi lehet ez? Valami durva vegyszer. Ez meg hogy történt? Szerintem menjünk innen. Itt valami nem stimmel. Húzd fel a horgonyt! Ugye megtöltötted a tankot, ahogy mondtam? Hendrik! Hendrik! Hé! Itt vagyok! Erre!
Segítség! Miért álltál meg? Láttam egy férfit. Hol? Oda lent, a folyóparton. Nem láttam senkit. Én láttam. Na, jól eldumáltatok? Eltűnt. Ez a sok kétes eredetű szemét miatt van, amit szállítunk. Azért beszélsz annyi hülyeséget. Biztos, hogy láttam valakit. A csónakot ma reggel találták. A gyárból vannak szemtanúk? A gyár karbantartás miatt zárva volt. Az éjjeli őr azt mondta, hogy nem látott senkit sem. Jó reggelt, Erik! Mit csináltak itt egyáltalán? A jelek szerint mintát vettek a folyóvízből. A gyilkos meg belőlük vett mintát. Szerinted ugyanazt tehette? Aki a prostit megölte? Majd a szakértők megmondják. De kétlem, hogy több ilyen vérengző gyilkos is szaladgálna a városban. Én figyelmeztettem, ha nem hagyja abba azonnal... Nyugodjon már meg! Adja ide. Nyugodjon meg! Most mit csinál? Kérem! Ha még egy képet csinál, ledugom a kameráját a torkán, megértette? Igen. Elég drasztikusak a módszereid. Egyszerűen nem szeretem, ha fotóznak. Hello, Erik. Szia, John. Rég nem láttalak. Már vagy 13 éve. Erik, ő John Van Meegeren a vízi rendőrségtől. Már találkoztunk. Jöttél, hogy asszisztálja a nyomozásban? Gondoltam, elkilek kis segítség, ha ki akarjátok halászni a hullákat. Fermer, ide jönnél egy pillanatra? Te nem sokat változtál. Tényleg? Még mindig vonzóbb vagy, mint én. És haragszol még rám? Rossz érzés, ha egy másik pasira lép a nőttel. Igen, tapasztaltam. Ezek szerint már téged is elhagyott. Igen, még 3 éve. Egy festővel lépett le. Néha-néha benéz, hogy találkozzon Annekével. Sok bajt spóroltál meg nekem. De ilyet még egyszer ne csinálj. Nem fogok. Na és találtatok már valamit? Egyelőre nem. Pedig az aljáig lementünk. Túl zavaros a víz ahhoz, hogy bármit is lássunk. John! John! Találtak valamit. Ez meg mi? Ez egy mélységmérő. Egy búvár mindennapos kelléke. Egy búvár lenne az elkövető? Ki tudja, mióta volt a vízben. Légy szíves, derítsd ki, hogy mennyi ideje volt lent, és hogy honnan került oda. Oké. Szóval egy gyilkos búvár portyázik Amsterdam utcáin. Hát, ez sajnos nem tesz valami jót a hírnevünknek. Hát igen, nem a legjobb reklám. Egy búvár? Ez olyan erőltetett. Lehet, hogy erőltetett, de ha nem egy búvár volt, akkor csak a Loch Nessi szörny lehetett. És a szemtanúk? Senki nem látott vagy hallott semmit? Semmi érdemlegeset. A csatorna ideális búvóhely. Ott aztán senki nem találja meg az embert. Mit gondol John? Nyilván meglepetésszerűen támadták meg őket. Kétlem, hogy az elkövető egy csónakban érkezett volna. Egyesek fura hobbikat találnak maguknak. Van elég embere? Jelenleg igen. Rendben van, mostantól folyamatos jelentést várok. Reméljük több zászló nem kerül a térképre. Tessék, itt van a Hollandiában regisztrált búvárok listája. Ez legalább 8000 gyanúsított. Igen, és te is köztük vagy. Nekem van alibim. Ja, igen, lenyomoztam azt a taxisofőrt is. És ő mit mondott? Hajnali 2 körül vette fel az áldozatot. Azt állítja, hogy a nő megpróbálta elcsábítani, ezért kidobta a kocsijából. A szokásos történet, ismerik már. Valószínűleg pont fordítva volt. Az éjszaka hátra lévő részére van alibije. Remek, csak így tovább. Ja. Halló? Igen? Nem, mondja csak. Igen. Oké, köszönöm. Úgy néz ki, hogy találtak egy darab fekete gumit az egyik horog végén. Minden bizonnyal... Egy búvár ruhából van. Igen, ahogy mondod.
Potter lenyomozta a kötelet? Milyen kötelet? Amivel a nőt a híd aljához kötözték. Már megvan, hogy ki a gyártó, és a viszonteladókat is megtaláltuk. Jól van, látom, mindenki teszi a maga dolgát, ezt már szeretem. Mindjárt dél. Ebédelni mész? Akkor Boncnokhoz. 16 szúrást ejtettek rajta, ebből 8 halálos. Annyira szétszurkálták a testét, hogy egyes szervei teljesen szétroncsolódtak. Eltört a nyaka, 2 bordája és az orcsontja is szilánkosra tört. A tüdejében vizet találtunk, és tele van zúzódásokkal. Mi volt a fegyver? Egy éles kés. Látja? Megtaláltuk a hegyét. Annyira erősen döfte belé, hogy egyszerűen beletört. Egy szeletelőkés lehetett, úgy 25 centi hosszú. A gyomrát is átvizsgáltuk, vörösbor és McDonald's-os hamburger maradványait találtuk. Halott volt, mielőtt behurcolták a vízbe? Valószínűleg nem. A tüdőben talált vízmennyiség alapján a vízben halhatott meg. Abban biztosak vagyunk, hogy amikor felakasztották, már halott volt. Vidd vissza, Theo. És itt vannak a csónakázó barátaink. Velük még kegyetlenebb módon végeztek. Az apróbb részletektől megkímélném önöket. Egyiküket lefejezték. Ez egyértelműen a víz alatt történt. A gyomrukban vegetáriánus menü maradványai voltak. Lencse és köles. Egyikük később még hotdogot is fogyasztott. Náluk is kést használtak, de ebben az esetben egy másikat. Egy recés élőkés lehetett. Láttam már korábban hasonló sérülést. Egyértelműen Búvárkés? Búvárkés. Búvárkés. Minden búvár hord magánál kést, hogy kivágja magát, ha beszorulna vagy beakadna valahová. Igen, de itt sajnos egészen más célokra használták. Legalább tudjuk, kivel állunk szemben. Hogy kapjuk el a fickót? Ezt inkább te mondd meg, végül is a te kollégád. Annyit tudunk róla, hogy nagyon erős, búvárruhát visel, és valószínűleg már nagyon keresi a mélységmérőjét. De ez még nem elég egy letartóztatáshoz. Ezzel nem vagyunk beljebb. A regisztrált búvárokon kívül még legalább 10 000 hobbi búvár él Hollandiában. Szerintem egyenlőre koncentráljunk Amsterdamra. Az elkövető biztos jól ismeri a csatornákat. Tölthetek még kávét? Kérem. Ott volt annak a játékvezetőnek a gyilkossági ügye, még 3 éve. Ott sem volt sok nyom, nem? Te is tudtál róla? Benne volt az újságban. Elég sokáig tartott a nyomozás. Először lenyomoztuk a vesztes csapattagjait, de persze mindenkinek szilárd alibije volt. 9 hét után találtuk meg a gyilkost. És végül hogy sikerült megtalálni? Csak egy kis türelem, némi megérzés és szerencse kellett hozzá. A mi szakmánkban el kell néha a jó szerencse. Segíthetek valamiben? Csak körülnézek. Nem akar csatlakozni hozzánk? Nem, nyomozást folytatok. Gondoltam. A kollégái átvizsgálták a feljegyzéseimet. Sajnálom, de csak a munkájukat végezték. Ön itt mivel foglalkozik? Én vagyok az intéző. Ezt a kollégáinak is megmondtam. Mit akarnak még tőlem? Ez a legnagyobb búvárklub az egész városban. Egész Hollandiában, és a legjobb is. Ne aggódjon, a többit is lenyomozzuk. Ah, Nem bánja, hogyha kicsit körülnézek? erre mit mondhatnék? Ez a felszerelés raktárunk. A klubtagok bármikor ingyen használhatják. Hány klubtagjuk van? Több mint 1400. Sokszor tűnnek el dolgok? Ezt hogy érti? Mindig visszakapja a kölcsönadott holmikat? Mindent visszakapunk. Ugye nem hiszik, hogy az egyik tagunk követte el a gyilkosságokat? Néha furcsa dolgokat teszünk. Lehet, de ide tiszteletreméltó emberek járnak, nem úszkálnak koszos városi csatornákban. Az ember az óráig sem lát. Olyan piszkos a víz. Miért menne oda bárki is? Mi
Tengeri utakat szervezzünk, kihajózunk, hajóroncsokhoz és korallzátonyokhoz. Ez ennek a sportnak a szépsége. Miért akarna bárki is egy koszos csatornában búvárkodni? Nem tudom. Egész szép készlete van. Van rá engedélyünk. Ide csak okleveles búvárok járhatnak. Vigyázzon, nagyon éles. Igen, tudom. És ez? A felszerelés része? A sporthorgászathoz van. Cápákhoz? Csak ha a közelünkbe merészkednek. Ha megbocsát, dolgom van. Végezze csak a munkáját. Jó napot. Hello. A fenébe. Segíthetek? Igen, köszönöm. A vízben még elmegy, de a parton mintha egy tonnát nyomna. Ön is klubtag? Nem, még nem. Régóta búvárkodik? Csak néhány hete. Gyakorlás kérdése az egész. És miért kezdte el? Egy barátom ajánlotta. Önt is érdekli? Igen, lehet. Hogy vagy, Laura? Kösz jól. Megvan az első gyanúsított? Zsaró, vigyázz, mit mondasz neki. Valaki nem fizetett a parkolásért. Nem erről van szó. Akkor? Gyilkossági ügyben nyomozok. Ez komolyan hangzik. Esetleg meghívhatom egy gitarra? Hát, ha megvár, akkor igen. Csak letusolok és átöltözöm. Jó, megvárom. Jól van. 4 óra múlva a bárban. Azt hittem, a rendőrök nem isznak szolgálat közben. Nem vagyok olyan kötelességtudó. És kiderített valamit? Igen, sikerült megtudnom egyet s mást. Szevasz, hogy vagy? Martin! Rég nem láttalak, hogy vagy? Jó, köszönöm. Erik Visser a rendőrségtől. Martin Ruizdale, örvendek. Örvendek. Gyilkossági ügyben nyomoz. Igen, hallottam arról a 2 gyilkosságról. Kegyetlen. Az ember nem is gondolná, hogy ilyesmi még megtörténhet. Hozhatok valamit? Egy bourbont kérek. Van már ötlete, hogy ki lehet egy gyilkos? Még dolgozunk az ügyön. Ön is a klub tagja? Már nem, de évekig az voltam. Még bizottsági tag is voltam. De aztán a betegeim túl sok időmet lefoglalták. Szóval maga orvos? Pszichiáter. Egészségedre, Martin! Köszönöm. Már nem buvárkodom. Az utolsó merülésem az 3 éve történt. Maga próbálta már? Nem, sajnos még nem. Próbálja ki, csak ajánlani tudom. Üdítő élmény, kitisztítja az ember fejét. A déli partoknál lévő korallzátonyra szavak sincsenek. Jó, még átgondolom. Korán jöttél. Szia. Szóval már ismerik egymást? Nyilván ő az a barátja, akiről korábban mesélt. Ki beszéltél a hátam mögött? A nyomozó nagyon kíváncsiskodott, de nem mondtam semmi rosszat. Sajnos le kell mondanom az italról. Miért elmennek? Igen, egy koncertre megyünk. Talán majd legközelebb. Igen, talán. Mehetünk, drága? Igen. Adakozzon, kérem. Köszönöm. Már
is jövök. Parancsoljon. Köszönöm. Mi van? Sietünk valahova? Elnézést, nem láttam önöket. Legalább az úr nem téveszt minket szem elől. Ahogy mondja. Halleluja! Kár érte. Ilyen csinos, és lemond a férfiakról. Ah, Ezt nézd, gazdagok vagyunk. Két zászló. A piros ott, ahol eltűnt, a sárga meg ott, ahol megtalálták. Nem értem, miért hurcolta végig az egész csatornát. Úszóleckét adott neki. Úgy látszik, szeret az áldozataival játszadozni. Végre tudjuk, hogy ki a nő, mikor és hol tűnt el. Kikérdeztük a környéket. Hogy haladtok a többivel? A kötélen még dolgozunk. És a gumidarab? Egy búvárruhából van. És mi a helyzet a késekkel? Bárhol lehet szerezni. És a mélységmérő? Egyelőre nem tudunk semmit. Mi van a járőrhajókkal? A szerencsénk van, 2 is kapunk, de egy biztosan lesz. Az is több, mint a semmi. Most már el kell kapnunk. Nem lehet ennyire elővigyázatos, előbb-utóbb hibázik. Lehet, de én erre nem várhatok. Visser. Igen. Rendben. Nem csak én nem vagyok elégedett. Valahogy meg kell állítanunk ezt a fickót, Visser. Sürgősen mutasson fel valamit. 4 áldozat 4 nap alatt. Az emberek összeröhögnek a hátunk mögött. Folyamatosan vizsgáljuk a nyomokat. Ennél többet nem tehetünk. Nincsenek szemtanúk? Csak az a hajléktalan nő és talán néhány hal. A polgármester az imént keresett telefonon. Megkérdezte, biztonságos-e, ha hajókázni viszi néhány fontos ügyfelét. És mit mondott? Hogy ne üljenek túl közel a hajó széléhez. Tudom, mit gondol most Erik. Erőtlennek érzi magát. Nem tehet más, mint hogy vár. Vár egy tippre vagy egy használható nyomra. De valamit tennünk kell. Nem zárhatjuk le a vízi közlekedést. Nem üríthetjük ki a várost. Pedig nem is olyan rossz ötlet. Drasztikus lépés, de biztonságos. Szia, Erik, nem vagy jókedvű. Akkor vidíts fel. Oké. A laborosok átvizsgálták a mélységmérőt. Azt mondják, hogy körülbelül 3 napja lehetett a vízben. Valószínűleg a gyilkosé volt. Szerintem is. Ezen kívül lerakódott sót is találtak a mérőben. És? Ez mit jelent?
Azt, hogy a gyanúsítottak listájáról kizárhatjuk az összes folyóvízi búvárt. Olyan embereket keresünk, akik olajfúróknál vagy hajómentőknél dolgoztak. Tudnunk kell, milyen vízben merültek. Könnyebb lesz leszűkíteni a kört. A műszert sós vízben használták. Jó, de ezt honnan tudják olyan biztosan? A mélységmérőn talált üledékből. A laborban épp ezen dolgoznak. Remek, végre haladunk valamerre. Mész haza? Nem, megyek művészetet csodálni. Potter tudja, hol érhettek el. Elérkeztünk a 17. század egyik leghíresebb holland festményéhez, múzeumunk legbecsesebb darabjához. Ez az éjjeli őrjárat, melyet Rembrandt festett az aranykorban, 1639 és 42 között. Ezen a képen megfigyelhetjük, milyen ügyesen ábrázolja a festő a különböző figuráktól nyüzsgő akciódús tömegjelenetet. A fegyverek hosszú, átellenes irányú ábrázolása háromdimenziós hatást ad a térnek. A tárlatvezetés ezzel a festménnyel véget is ér. Köszönöm a figyelmüket, uraim. Nem kísérni minket tovább? Sajnálom, de a tárlatvezetésnek vége. Na de... Nagyon köszönöm, hogy eljöttek. Szóval, szereti a művészetet? Szeretem a szépséget. És hogy talált meg? Nyomozó vagyok, elfelejtette? Azt hittem, egy gyilkossági ügyön dolgozik. Kivettem egy szabad délutánt. Van már programja ma estére? Lenne kedve velem vacsorázni? Még nem tudom. És ha nincs? Ha nincs, akkor jobb, ha most rögtön megmondja, hogy még találjak valakit a maga helyére. Maga nem vesztegeti az időt, ugye? Általában nem. Jó van, jöjjön el értem este 6-kor. Jó, de hol lakik? Maga a nyomozó, nem? Jó napot, asztalt foglalnék. Igen, ma estére. 2 személyre. Köszönöm. Kellemes étterem. Látom, nagyon jó ízlése van. Talán piszkos munkát végzek, de nem eszem meg akármit. És mi van a lányával? Nem baj, hogy itt van? Már hozzászokott az életvitelemhez. Szerencsére nagyon független lány. Biztos akkor is nehezen viseli, hogy ilyen a munkája. Persze vállalhatnék irodai munkát is. Szokványos időbeosztás, szokványos emberek. De maga nem ilyen, nem egy szokványos férfi. Szerintem a szokványos élet nem élet. Na és maga? Magáról még nem is beszéltünk. Mit szeretne tudni? Hogy milyen a munkája, hogy van-e párkapcsolata? Azt hiszem, már tudja a választ. Annyit tudok, hogy egy ideig házasságban élt, és hogy a múzeumban dolgozik tárlatvezetőként körülbelül 1 éve. Látom, alaposan áttanulmányozta az életrajzomat. Nem kellett sokat kutakodnom. Van egy remek programunk a számítógépen. Csak egy gombnyomás, és mindent megtudhatok. Mindent? Majdnem mindent. Ne aggódjon, azért így is van miről beszélgetnünk. Most megkönnyebbültem. Együtt van azzal a pszichiáterrel? Martinnal? Dehogy. Csak jó barátok vagyunk. Az elmúlt 6 hónapban ő kezelt engem. A vállásom után gondjaim voltak, és őt ajánlották. Minden héten eljárok hozzá. Vacsorázni megyünk, néha egy koncertre, és ennyi. Ő ajánlotta a búvárkodást? Azt mondta, hogy szerinte ellazítana. Azt hiszem, igaza is volt. Ő már nem szokott merülni? Nem, úgy tudom, egy régi jó barátjának volt egy csúnya búvár balesete. Milyen baleset? Azt nem tudom, nem mondta. De az biztos, hogy azóta ő sem merül. Nekem azt mondta, azért nem merül, mert nagyon elfoglalt. Nem szívesen beszél róla. Martin is a listáján van? Nem, Laura, ma este csak ön van a listámon. Ez is jó lesz. Honnan szedted? Szerinted apám pisztolyából, mégis honnan? Ez nem jó, a gyilkostól kéne valami. Mit akarsz, hogy hozzam ide neked a fényképét? Hűha, jó hosszú töltény. Ha nem mered kipróbálni, mondd meg nyugodtan. Jó, megpróbálom.
Biztos vagy benne? Jaj, add már ide, Anneke. Hé, fejezd be, mindjárt kiszakítod a térképet. Itt van a gyilkos. Biztos vagy benne, hogy itt van Willy? Megijedtél? Dehogy is. Itt kell lennie. És mit csináljunk? Hogy érted? Akkor, ha megtaláljuk a gyilkost. Hát elkapjuk. Mintha nem tudnád, milyen veszélyes. Kés is van nála. Azt hittem, segíteni akarsz apádnak, meggondoltad magad? Különben meg ne aggódj. Nagyon jól judózom. Mi volt ez? Biztos csak egy patkány. Itt nincsenek is patkányok. Lehet, hogy a gyilkos volt az. Gondolod? Ha így félsz, inkább várj meg itt. Hová mész? Csak körülnézek egy kicsit, mindjárt jövök. Vigyázz magadra, Willy. Willy! Willy! Válaszolj, minden oké? Willy! De megijedtem, te hülye idióta barom! Nyugi, csak vicceltem. Hát egyáltalán nem volt vicces, te hülye! Belökelek a vízbe! Segítség! Ugye, hogy nem is volt olyan vicces. Most már nem jár a szád, igaz? Húzd már ki, itt van valahol a közelben. Azt hittem, hogy judó bajnok vagy. Kérlek, segíts már! Oké, add a kezed. Csak ha megígéred, hogy mostantól minden matek leckémet megcsinálod. Jól van, megcsinálom. És a francia leckét is, ígérd Jó, meg? megígérem. Fenébe. Most meg mit nyavajogsz? Ha tényleg médium vagy és látod a jövőt, tudhattad volna, hogy beesel a vízbe. Úgy viselkedsz, mint egy kislány. Remélem kijön a folt. Ha nem, akkor örök emlék marad egy szép estéről. Majd beszélünk. Ha teheted, kerüld el a vizet, jó? Aggódsz miattam? Szeretnélek újra látni. Akkor majd hívj fel. Szia! Szia!
Jól van, most megfogtak, feladom. Én vagyok a férfi, akit keresnek, én öltem meg őket. Tessék engem megbilincselni. Ezért életfogytiglant kapsz, Tinosz? Akkor megfizetek a bűneimért. Valami utolsó kívánság? Kaphatok egy kávét? Drágám, gyere be, indulnunk kell anyámékhoz. Jól van, mindjárt jövök. Tudod, hogy a szüleim utálják, ha elkésünk. Most már gyere be! Jól van. A polgármester már vár. Jöjjön be. Épp azt mondtam a rendőrfőkapitánynak és a kerületi ügyész úrnak, hogy nem tetszik a tempó, amivel a nyomozás halad. A tulipánföldek és a szélmalmok mellett idén-nyáron egy mániákus csatornagyilkos lesz a város legfőbb turisztikai látványossága. Nem örülnék, ha így lenne. Tennie kell valamit. Megértem az aggodalmait, uram, de biztosíthatom, hogy minden erőnkkel azon vagyunk, hogy minél előbb véget vessünk ennek az ügynek. Remélem, hogy így lesz. Szeretem ezt a várost. Nem mondom, hogy mindig makulátlan híre volt. Történt itt egymás. De az elmúlt néhány évben minden erőnkkel azért küzdöttünk, hogy javítsunk a város imidzsén, és ez sikerült is. Az viszont nem segít, hogy szemét helyett minden nap hullát fogunk ki a vízből. Nézzék meg az újságokat. Mind velünk van tele. Még a külföldi lapok is említést tesznek rólunk. Amsterdamnak rossz híre lett, és ezt nem engedhetjük meg. A rendőrség közröhely tárgya. A rendőrfőkapitány szerint nem sok esélyünk van komolyabb áttörésre. Valamin változtatnunk kell. Egyelőre a meglévő nyomokat vizsgáljuk. Ez eltart egy ideig. Jó kezekben van ez az ügy? Mondja, kit bízott meg vele? A nyomozást Erik visszavezeti. Ő az egyik legjobb emberünk. Talán jót tenne, ha olyat állítanánk az ügyre, aki jobban átlátja a dolgokat. A rendőrfőkapitánynak van is egy javaslata. Nos, igen. Erik Visser nyomozó hírneve megkérdőjelezhetetlen. De azt figyelembe véve, hogy az ügy megoldásához még mindig nem járunk közelebb, az emberben felmerül a kérdés, hogy vajon tényleg el tudja látni a feladatot. Ön kire gondol? Kit javasolna helyette? Ami azt illeti, több embert is tudnék Visser helyet ajánlani, uram. És ön mit gondol? Szerintem ne kezdjünk el bűnbakot keresni. Rengeteg tényező hátráltatja a munkánkat. Ez nem a nyomozók hibája, nem ők tehetnek róla. Nem gondolja, hogyha mégis egy új embert állítanánk... Én teljesen megbízom Visserben, és nem áll szándékomban bárkire is lecserélni. Rendben. Ez jogában áll. De ön terheli a felelősség. Jobb, ha már most szólok. Nekem kell közbelépnem, ha a következő 3 napban nincs semmi fejlemény. Ugye tudja, hogyha Visser becsődöl, magának is annyi. Na és, hogy érzed magad mostanában? Egész jól. Nem érzed magad depressziósnak? Nem. Még mindig jól alszol? Igen. És te? Miért kérdezed? Most az egyszer én is szeretnék megtudni rólad valamit, a változatosság kedvéért. De én vagyok a pszichiáter. Ha tovább javul az állapotom, elveszíthetsz egy pácienst. Ezt szeretnéd? Nem. Szeretek minden héten eljönni hozzád. Hogy beszélgessünk. Már el is mész? Csak nem akarok feküdni. Pedig az ellazít. Van egy cigid?
Miért nem mondod el, Laura? Mit? Megegyeztünk, hogy egymás előtt nincsenek titkok. Találkoztam azzal a nyomozóval. Már megint zaklatott? Meghívott vacsorázni. És elmentél? Igen. Nagyon kellemes esténk volt. És ki kérdezett a gyilkossági ügyben? Nem, a gyilkosság szóba sem jött. Hát akkor mit akart? Szerintem egyszerűen tetszem neki. Ő is neked? Nagyon kedves. Na és? Szerelmes vagy? Nem vagy féltékeny, ugye? Én örülök, ha jobban érzed magad. Ezek szerint most már nélkülem is el leszel. Baromság az egész. Pont az éjszaka kellős közepén. Kérsz egy cigit? Nem, kösz szépen. Én mondom neked, hogy csak a drága időnket vesztegetjük. Járőrözéssel nem érünk el semmit. Maradj csendben. Mi van? Hallottam egy koppanást. Állítsd le a motort. Jól van. Biztos csak egy úszófadarab volt, semmi komoly. Nyugodj meg. Az a búvárgyilkos már 5 embert megölt. Igen. Biztos mi leszünk a 6. és a 7. áldozat. Hallottad ezt? Most meg mi van? Nem játszod egy kicsit túl a dolgot? Vigyázz! Boldog karácsonyt! Ez mennyire biztos? Annyira eléggé, hogy kikérdezzük. És mit tudunk róla? 12 évig egy fúrótoronnál dolgozott, 2 hónapja rúgták ki. Alkohol problémái voltak. Egy törött üveggel rontott neki az egyik kollégája. Simán beleillik a képbe. Majd meglátjuk. Ezt a kötelet fúrótornyoknál használják. A mélységmérő is timmel, a nyomok alapján akár az övé is lehetett. A búvárruha is timmel. Honnan van a tipp? Állítólag valaki meglátta a fúrótoronynál. Azt mondta, valami olyasmit magyarázott, hogy elég tételt kell vennie valaki miatt. Jól van, kérdezzük ki. Kíváncsi vagyok, hogy mi a mondani valója. Hová ment? Abba a szállóba. Az első emeleten lakik. Még oda bent van? Abban nem vagyunk biztosak. Azóta nem láttuk, hogy fél órája bement az épületbe. Hello, Herman, itt Johan. Még mindig semmi? Nem észlellek mozgást. Az is lehet, hogy már rég elment. Egy próbát azért megér. Ha elment, valaki biztos figyelmeztette. De vajon hogyan? Kockáztatnunk kell. Te maradj itt. Gyere. Minden jóból kimaradok. Hé! Mi folyik itt? Rendőrség! Mégiscsak elment. Erik! Taxi? Hé, vigyázz! Azonnali erősítést kérünk a Lélingrákthoz. Értettem, azonnal indulunk.
Most akkor lejön, vagy ott marad? Jól van. Az sem érdekel, ha mostantól éjjel-nappal itt kell ülnünk. Beszéljen, egyedül követte el a gyilkosságot. Semmi közöm az egészhez! Valóban? Kezdjen el beszélni! Kapja be! Ártatlan emberek nem menekülnek. Talán rossz a lelkiismerete? Mondja, miért tette? Bosszúból? Bosszúból kaszabolta szét azokat az ártatlan embereket? Ügyvédet akarok. Na, most már elegem van belőle, te tettünk. Mit képzelsz? Mit játszadozol velünk? Kivel te voltál, vagy sem? Te jössz, Fermer. Szóval, nem akarsz beszélni, te szemét? Gratulálok. Mihez? Jaj, ne szerénykedjen vissza. A polgármester úr nagyon elégedett a munkájával. Kicsit elhamarkodja a dolgot. Miért elkapták a gyilkost, nem? Gondoltam, a polgármesternek szólok elsőként a jó hírről. De a gyanúsított még nem vallott be semmit. Lehet, hogy nem is őt keres. Majd bevallja. Minden bizonyíték ellene szól. Tudja, Erik, az a maga hibája, hogy javíthatatlanul pessimista. Csak te vagy az. Szia. Nem baj, ha bejövök. Tudod, hogy hány óra van? Tudom, hogy késő van. Aludtál? Mint minden normális ember. Ne haragudj. Semmi gond. Látni akartalak. Tényleg? A helyedben én már kidobtam volna magam. Cigarettát? Nem, köszönöm. Egy italt? Nem. Akkor egy szendvicset? Nem vagyok éhes. Láttam a tévében, hogy sikerült letartóztatnod valakit. Igen, így van. Mintha nem lennél valami boldog. Szerintem nem ő az, akit keresünk. Mi lesz most? Még nem tudom. Csak várok. Nem tehetek érted valamit? Ez a sok ital. Így már sokkal jobb. Hát ez meg mi volt? Ó,
Hol a lámpa? Itt van. Meggyújtjuk szépen. Ez az. Ez meg mi volt? Na, majd megnézem. A fenébe, ez ő? Majd most megkapja. Most aztán megkapja. Jaj, ne! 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 Segítség! Rendőrség? A nevem Brauer. Az előbb valami nagyon furcsát láttam. Van már hír Erikről? Nem tudom, hol lehet. Nem aludt otthon tegnap este. Na vajon hol lehet? Nem örülök, hogy lemerülsz, túl kockázatos. Erősen kétlem, hogy 2 búvárgyilkos lenne. De nem lehetünk biztosak benne, hogy az igazi gyilkost kaptuk el. Ne aggódj miattam, nem lesz semmi bajom. Ez volt az a hely? Igen, a horgonyt legalábbis itt kötötték ki. Remek. Akkor vessünk rá egy pillantást. Honnan tudja, hogy nincs baja? Ha egyszer húzza meg, azt jelzi, jól van. Ha 5-ször, akkor meg azt, hogy baj van. Most már a hajóban van. Honnan tudja? A buborékok. Buborékok? Nem látszanak a buborékok. Amit kifúj, a hajó felfogja. Ja, igen, tényleg. Aha.
Mi történik? Nem tudom. Minden rendben van. Ez normális? Húzzuk ki! Beragadt! Felébe! Te jó ég! Húzzuk fel a hajóra! Már teljesen mindegy, meghalt! Ott! Ott van! Azok a buborékok belőle jönnek, ő az! Kövessék a buborékokat! ...902-es jelentkez. Elkaptuk. Honnan tudja? A zsidik felé tart, onnan nem jut ki. Zárjuk le a kapukat. Tessék! Most elkaptuk. Szivattyúzzák ki a vizet. Harry, hol voltál? John? Már elszállították. Próbáltuk téged elérni, de... Nem kellett volna egyedül Én nem lemerülni. tudtam visszatartani. Nem a te hibád. Mindegy, már elkaptuk. Készenlétbe! Fennakadt, mint egér a csapdában. Az ott ő? Gyerünk, emberek, gyerünk! Igen, amióta bezártuk, meg sem mozdult. Nyilván tudja, hogy bekerítettük. Most már semmi esélye ellenünk. Azóta meg sem mozdult? Nem. Mindjárt felbukkan. Készülj! Arra a téledbe. Sajnálom, Erik. Tudhattam volna, hogy csak át akar verni. Ravasz fickó, csak játszik velünk.
Közben persze sikerült meglépnie. Háló, központ az 504-esnek. Tessék, itt az 504-es. Jelentést kaptunk, miszerint valaki betört az Amstel kikötő egyik lerakatába. Valószínűleg a ti búvárotok az. Már is indulunk. Végre itt vannak. Hol az emberük? Ott van, bemenekült abba a raktárba. Fenébe! Megsérültél? Én nem, de ő biztosan. Hogy indul ez az A izé? piros karral, tolja előre. Arra, ha téledbe. És húzd! Jobbra! Tarts jobbra! Mit csinál magadban? Megőrült! Majdnem megölt minket! Nézd meg, mi lett a csónakkal! Meg is ölhetett volna. Képzel magáról! Na hát ilyen! Nem is ér!
Ott van az a szemét. 06-os a központnak, megvannak? Vigyázz! A rohadt életbe! Mi csináltak a művemmel? Megfizetnek!
Magához tért. Te meg mit csinálsz itt? Csak épp erre jártam. Hello, Erik. Fáj valamit? Elkaptátok. Nem, mire téged megtaláltunk, ő már rég nem volt sehol. Hány óra van? Hol van Anneke? Egy iskolai barátjánál. Willinél? Hány óra van? Hajnali 1. Repül az idő, ha az ember szórakozik. Meglőttem. Eltört a maszkja. Találtunk is néhány üvegszilánkot a helyszínen. Gondoltuk, hogy megsebesítetted. Menjünk és kapjuk el. Nincs vesztegetni való időnk. Nem. Neked itt kell maradnod. A szigony csak súrolta a csontot, de az orvos azt mondta, hogy így is ágyban kell maradnod. Jobb, ha azt teszed, amit a doktor úr mond. A fenébe. Hogy érzi magát, Visser úr? Köszönöm jól. Helyes. Nagy szerencséje volt. Rendbe jön. Néhány nap múlva már ki is szedjük a varratokat. Ne aggódjon, csak egy apró sebb hely marad majd. Most menjenek ki, pihennie kell. Még kérdeznem kell tőle néhány dolgot. Nem lehet, adtam neki altatót. A következő 12 órában alszik. Akkor majd holnap visszajövök. Jöjjön, hazaviszem, ha gondolja. Köszönöm. Ön az, Martin még nem jött haza. Tudom, egy kicsit korábban jöttem. Nem baj, menjen be. Ki ismeri magát, én nem maradhatok, az édesanyám gyengélkedik. Remélem, nincs komoly baja. A túl sok édesség miatt van. Én mondtam neki, hogy ne egyen annyit, mert egészségtelen, de nem hallgatott rám, és beteg lett. Erre mit mondjak? Jobbulást kívánok neki. Köszönöm, átadom. Nyugodtan szolgálja ki magát. Ígyön egy pohárka serit. Martin? Martin?
Martin? Te most ugratni akarsz? Mi ez, valami új terápia? Halló, tessék, sebészet. Kivel szeretne beszélni? Erik Visszerrel? Azonnal beszélnem kell vele, sürgős. Jól van, megnézem, mit tehetek. Sajnálom, hölgyem, de Visser úr még alszik. Hagy neki üzenetet? Igen, mondja meg, hogy Laura kereste. Igen, Laura. Mondja meg, hogy az ember, akit keresnek, Várjon egy kicsit, nem fog a tollam. Figyeljen, ez fontos. Sürgősen figyelmeztetnie kell Eriket. Tudom, hogy kitette. Halló, hölgyem! Szervusztok! Jó napot, Erik Visszerhez jöttünk. Igen, harmadik emelet, 316-os szoba. Látod, mondtam én, hogy itt lesz. Jó, de akkor is láttam. Ezt inkább ne is említsd, hallani sem akarom. Csak figyelmeztetni szeretném. Mégis hogy lehetne itt veszélyben? Ez egy kórház. Talán nem marad itt sokáig. Az orvos azt mondta, még 4 napig bent lesz. Majd meglátod, hogy igazam van. Megérzem az ilyet. Ha lehet az apám előtt, akkor sem említsd, nem kíváncsi az ilyesmire. Ezt a fiúk küldik. Milyen kedves És tőlük. hoztam néhány tiszta ruhát is. Van valami hír? Sajnos semmi olyan, ami felvidíthatna. Elvehetek egy almát, mindjárt éhen halok. Persze, vegyél csak. Jó napot, uram, telefonon keresték. Ki volt az? Egy bizonyos Laura. Hagyott üzenetet? Elég hirtelen rakta le a telefon. És mit mondott? Valami olyasmit, hogy tudja, kit keresnek, hogy tudja, ki tette. Nem tudom, mire célozhatott. Azt mondta, nagyon sürgős. Ez mikor volt? Úgy 10 perccel ezelőtt. Akkor miért nem keltett fel? Azt nem tehetem. Honnan telefonált? Azt nem mondta. Ma szerda van. Igen, miért? Hány óra van? Mindjárt fél Maga négy. meg Miért? mit művel, uram?
Erik, mi bajod van? Siess vagy elkésünk. Elkésünk, de honnan? Feküdjön vissza, uram. Szia, apa! Apának most mennie kell. De miért? Én majd később elmondom. Elmondanád, hogy mi a fene folyik itt? Gyorsabban! Ez egy új autó, nem akarom túlhajtani. Megőrültél? Semmi baj. Nincs semmi baj. Azt hiszem, erre semmi szükség. Én azt hittem, hogy te voltál. Telefonálj erősítésért. Jól jönne egy kis segítség. Maga is jöjjön velünk, van még miről beszélgetnünk.
Gyerekkori barátom volt. Mindent együtt csináltunk. A búvárkodást is együtt kezdtük el. Később ez lett a foglalkozása egy hajómentő cégnél. Később mi történt? 3 évvel ezelőtt egy baleset miatt egy hajó rakománya a vízbe esett. Veszélyes hulladék volt, amit neki kellett kihalásznia. Azt mondták, nem ártalmas. Milyen hulladék volt? Mint később kiderült, uránhexafluorid. De ezt akkor nem mondták. Ki nem mondta? Hát a cég vezetősége. Csak szépen eltusolták az egészet. És azután mi történt? Ők csak kisebb balesetnek hívták. Az egyik tartály kinyílt, és a tartalma szétáradt a vízben. Az egész arca eldeformálódott attól a radioaktív szeméttől. Teljesen eltorzult az arca, magába fordult, és én nem tudtam rajta segíteni. Elzárkózott a világ elől, nem voltak céljai. Akkor hagytam fel a merüléssel, már nem volt benne öröm. Többször meglátogattam, próbáltam segíteni. Aztán egyszer megkérdezte, hogy kölcsönadom-e a búvár felszerelésemet. Én igent mondtam. Odaadtam. Csak azt akartam, hogy jó kedve legyen. Fogalmam sem volt, hogy mit tervez. Bosszút akart állni a társadalmon. Ártatlan embereket akart lemészárolni. Nem is akartam elhinni. Ez beteges. Szörnyen beteges. Mindjárt ott vagyunk. Felesleges úgy sietni. A búvár éveknek végük. Nem kéne már visszamennünk? Mi lesz Annekéval? Megvan egyedül, nem kell sietni. Foglaltam nekünk asztalt. Igen? 3 személyre egy hangulatos halétteremben. Halétteremben? Miért nem szeretted a halat? Nem. Semmit nem szeretek, ami a vízből jön. Onnan jöttem én is, nem emlékszem? Há, igen, de te egészen más vagy. Ez nem vicces. Magyar hangok. Tokai Csaba, Cifra Kriszta, Tarján Péter, Herman Lilla, Katona Zoltán, Galambos Péter, Bubányi György István, Törkő Levente, Bertkes Bence, Háda János. Magyar szöveg Fekete Zsuzsanna, gyártásvezető Bárány Judit, rendezőasszisztens Pópa Kinga és Dohi Erika, hangmérnök Halas Péter, szinkronrendező Tomasevic Zorka. A szinkron a Filmánia megbízásából a BTI stúdióban készült.